piros lent. Kiosztja majd a büntetést. Egyébként este a kommunikében mindig szerepel benne, hogy melyik csapatot mennyire büntették. Hopp, egy bukás, egy kutyában. Na és megint Az T-mobilos, és megint T-mobilos. Keresztül ment a kutyus. És el is törött a kerék azonnal. Igen. Burkhardt? Hihetetlen. Burkhardt, igen, Markus Burkhardt. Addig mondták az előző napon, hogy Burkhardt bukott. Szegény kutya, hát Istenem. Szegény Burkhardt. Igen, szegény Burkhardt és szegény kutya. Hát szóval mind a kettő, szegény kutya meg nem tudta, hogy mi volt. Hát nem a kutya hibája, nem a kutya hibája, a gazda hibája. Gazdája. Azt kell ott oda néz. Deresse. Hogy eltörik a kerék? Figyeld! Pak! És már törik is. Szegény kutyus is, persze, őt is sajnálom, de hát Burkhardt. Szerencsésen látod, azonnal letette a kezét. Szegény kutyuson meg is ütötte. Gazdi? Az nem a Gazdi egyébként. Az nem a Gazdi, az egy